9x9x9-est. Utána lesz a 11x11x11, 13x13x13, 15x15x15, 17x17. És utána itt a pénztáros néni mit mondott? Hanyas Rubik kockát látott lenni jobbat? Hát én is láttam 33x33-as. Szóval 33-asat. Hát az nagyobb, mint egy focilabda. Hát Ez a 7x7x7-es ez ekkora. Ki kell számolni, hogy ha 33x30, már pedig a kockák nem lehetnek kisebbek, ekkora kockája annak is legalább van, akkor ez legalább 4-szeresek, 5-szöröse inkább, 7x5, 35, 5-szöröse. 5-szer ekkora kocka, mint ez, a 33x33. Akkor kettessé megyünk fölfele, van a 4x4-es, 5x5-ös, 6x6-os, most a 7x7-es, 2x2-es, most megyünk fölfele. Azt kell tudni a páros kockákról, azok a periti van, a 8x8-as 10x10-esnél, a 9x9, a 11x11-esnél nincsen periti, a 13x13-asnál az könnyebb kirakni egy fokkal. Mondjuk mindegy, mert lehet kirakja a peritiket is a 4x4x4-esnél, a 6x6-osnál is, de egy fokkal könnyebb a páratlan kockákat kirakni, mint a párosokat. Október 6-a péntek van. Várunk mindenkit nagyon sok szeretettel Rubik kockálni, sakkozni, brügölni, megyünk mindjárt BMX pályára, játszótérre, kutyafuttatóba, szutyival, mindent itt csinálunk a gyereksereggel, mindenkit várunk nagyon sok szeretettel. Itt a strandon gyönyörűen süt a nap, kristálytiszta a víz, gyönyörű környezet, csönd, nyugalom, béke van, süt a nap, felhő nincs az égen, és október 6-a, péntek van, 28 fok, hihetetlen.